Sziasztok! Megjelent a LEGO Star Wars magazin legújabb száma, a 127. kiadás, amiben kapunk ismét egy Shock Troopert, azaz egy villámosztagos katonát. Egyébként belőle már kaptunk a tavalyi évben egyszer, másfajta fegyverrel, de most kaptunk ismét, úgyhogy aki sereget akar építeni, annak mindenféleképpen érdemes lesz beszerezni. Egyébként ennek a magazin ára itt Németországban 6 euró, 5,99, és érdekes módon megint elhagyták a kártyát róla. Most ezt nem tudom, hogy most ez végleges dolog, vagy esetleg a későbbiekben kapunk megint kártyákat, sajnos nem tudom. De kaptunk egy minifigurát, bár mondjuk adhattak volna az idei készletekből is valamilyen más minifigurát, amit még nem kaptunk esetleg. Nem tudom, hogy mire leesett a választás, de a lényeg az, hogy itt van, és meg fogjuk nézni mindjárt, amit átnéztük az újságot. Egyébként a magazinban megtalálható 2 darab poszter, mint mindig. Kezdjük is bele, nyilván az elején itt van ez a LEGO Ninjago-s készlet bemutató. Ugye itt vannak, hogy mit tartalmaz a magazin, milyen szetteket lehet nyerni, stb. Stb. Ugye itt van a minifigura, Lando Calrissian, valószínűleg a Lando Calrissian-es sztori lesz benne. És természetesen itt vannak nekünk főhőseink, Lea, Han Solo, Chewie és Lando, valamilyen szűrbe keveredtek már megint. Nyilván kis LEGO humorral ízesítve, ugye nyilván a birodalom ellen, ami elég hamar véget is ért. Ugye LEGO Ninjago magazin, abból is jó rég volt már bemutató, szeretnék megint bemutatót csinálni, de nem láttam olyan újságot, ami izgalmas lett volna. Hát nincs vége a történetnek, itt folytatódik, természetesen a Falconnal, és hogyha jól látom, ez kicsit hasonlít amúgy a Dark Falconra, így ebből a színből, ahogy ezt így megcsinálták. Itt vannak a pörgillek. Szerintem egyébként a pörgillek először valamelyik sorozatban voltak láthatóak. Ugye, minden jó, ha a vége jó. És itt kapunk a végére. És kapunk egy gunshipet, egy régi gunshipet, és milyen jól néz ki, még hogyha a leharcolt állapotban is van, és ha megnézitek ott a legfölül, ott van benne egy RC 170-es vadászgép is. Nézzük meg magát a posztereket is. Ugye van egy AT-AT. Ugye itt van a 2 villámosztagos Shock Trooper. Nagyon jól néznek ki. Illetve itt van egy AT-AT, illetve hozzá egy sisak. Ugye ezt most kaptuk meg idén, azt hiszem január-február körül, vagy márciusban ezt a sisakot. Aztán tovább haladva, ugye itt van elő tudtok fizetni a LEGO Star Wars magazinra, és akkor kaptok minden hónapban, ugye 77 euró 87 centbe kerül, 14 kiadás, még ezt nem tudom, hogy jön ki egy évre, de teljesen mindegy, és akkor kaptok hozzá elméletileg valami ajándékot, és legalábbis régen lehetett kapni. Itt vannak a játékok, ugye itt van a RC 170-es vadászgép, ugye nyilván már módosítottak a pilótafülkén, érdekes, hogy ilyen feketében mutatják, mert amúgy szürke volt, most meg már fehér, most ez, hogy átlátszó. Tök érdekes. És akkor itt van róla néhány info, hogy 3 minifigura, egy droidot kapsz hozzá, itt van 36 cm széles, 29 cm hosszú és 8 cm magas. Érdekes, hogy erről ilyen infókat adnak ki, és akkor 2 között van valami különbség, van valami hiba ebbe, nem tudom. Egyébként itt is vannak ilyen játékok. Itt is van valami kis keresgélős játék. Itt van egy halom minifigura, ugye itt a sereg. Aztán jön itt egy kis klónos sztori. Érdekes egyébként, mert amúgy ugye ezek a Coruscant őrzői, ezek a minifigurák, tehát hogy ők háborúban nem igazán voltak, ugye csak őrzővédők. Itt is van valami játék, be tudtok küldeni képeket, és akkor most már ezt a készletet lehet megnyerni, hogyha tetszik a rajza, amit csináltatok. Tudjátok, kiadónak. És aztán nézzük a következő kiadást, ugye 1 hónap múlva várható. Super Sternenjäger, ez egy szuper csillagvadász, de egyébként én szerintem ez a U-Wing
igen, ez a U-Wingnek az ilyen kis polibeges változata, ami szerintem elég szomorú, hogy egy ilyet kapunk október 31-én. Jobban örültem volna a figurának, ami azt illeti, szóval jobb lett volna a figura. Most még ezt adják következőleg. Egyébként nem fog eltelni egy egész hónap a kettő között, mert ez ma jelent meg október 3-án, és ez meg október 31-én fog megjelenni. Végére pedig egy kis Minecraftos kártya felhozatal. De nézzük meg a kis Shock Trooperünket. Bontsuk ki. Remélhetőleg megvan hiánytalan minden. És sérülésmentesen. Na, itt van ugye a figura, printelt a torzója, illetve a lába. Nézzétek meg, ugye ez a klónfeje van, általában minden klónnak, és hátul is kapott printelést. Itt van a sisakja, egyébként ez sima, villámosztagos minifigura. Egyébként szerintem nagyon jól néznek ki ezek a minifigurák. De viszont ha már ilyen nagy puskát kapott, egy ilyen nagy fegyvert hozzá a minifigurához, ilyet kapunk, akkor adhattak volna a fejére valami kis kiegészítőt is a figurához. Mert egyébként a készletben ilyen fegyverrel nem volt ez a figura kapható, de egyébként szerencsére szerintem sokatoknak van otthon ilyen kis visor, ezt rá lehet tenni a fejére, és akkor már is egy tökéletes kis kiegészítő a minifiguránknak, és nézzétek meg, sokkal jobban néz ki ez a nagy fegyverrel. Úgyhogy srácok, ez lett volna a mai bemutató. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, írjátok le véleményeteket kommentbe, hogy ti mit látnátok szívesen a következő kiadásban. Egyébként én is kíváncsi vagyok, hogy mi jön majd a úszárnyú után, majd meglátjuk, kiderül. Egyébként tökre örülnék ennek is, hogyha ebből a készletből adnának minifigurát. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, további szép napot nektek, sziasztok!